actually. It's better there? Yeah, I will prepare it here. We'll go to the fire. Jó dokumentált lesz. Ja, hogy 2%, nem 20. Jó. Nem tudtad föltölteni tényleg? De nem, hát Mondom, hogy használtuk, egyrészt, másrészt rögtön rádugtam, hogy leszettük. használtuk, vagy megkaphatszátok. Give peace a chance here. Itt is lehet különben vacsorázni, ha nem bírunk felállni és enni akarunk, akkor itt is van étterem. De én még maximum mindenk egyet, és utána lassan elmozogni. Ti is igyatok még egyet. Hát jön a harmadikom. Felsők a cigis. Igen, te nem iszol rendesen. Én jól el vagyok egyébként. De nem iszol rendesen. De bármennyit. Kikapcsolt, ugye? Nem, még csak a képernyő kapcsolat. Meg úgy, én nem tudom, ezt még elvezgetem. Ez tök jó. Hát ez óriási. Pont a füstnél fog kikapcsolni, figyeld meg. Biztos vagyok benne. Hátra. Közel vagyunk. És mégis távoli a cél. Miért így teszed, miért nem fektetted? Mert úgyis rakom ki el. Akkor én is tudom használni. De nem, ezt nem fogod tudni, mert nem veszem fel, hanem streamelem. Ja, most nem. De veszi még működni. Ez mekkora már az? De kurva jó lenne. Thank you. Quite amazing. Ez kurva jó, bazd meg. Ez finom, én is ilyet akarom utána. Várjál már, figyelj, ezt felveszem slow-mo-ban.